Halleluja, halleluja. Nasłuży misna dla Jesu Kristo. Kandi Imana yo mwijuru heza umugisha. Nifuje ko dufatanya Zaburi ijana. Setnek obashni saz jorta edit. Magyarul. Fogunk olvasni 100 Zsoltár. Az rwandai emberek az kíváncsi hallgatni milyen magyar nyelv. Szoktunk mondani nekik, hogy az gyönyörű nyelv, nehéz, de gyönyörű. Azért szívem nem csak mutatni, hogy tudom másik nyelv, csak szeretnek együtt magyar emberek, rwandai emberek olvasni 100 Zsoltár. Nifuza gusomana namwe dusomere hamwe muri Bibiliya yera Zaburi y'ijana. Haleluya. Munyihanganire ndayisoma mu kirimi nigamo, namwe murasoma mu Kinyarwanda ndetse uyifite mu Gifaransa cyangwa Icyongereza. Someone who can read it in English. Also, we want to read the Psalm 100. Yeah, et nous allons lire Psalm 100. Donc, nous pouvons lire ensemble. Fogunk olvasni együtt. Utána fogunk dicsérni együtt is. Jó, az Úr. Akkor mehetünk. Zsoltár, haladó Zsoltár. Vigán énekelj az Úrnak, te egész föld. Szolgáljatok az Úrnak, örvendezéssel. Menjetek eléje vigassággal. Tudjátok meg, hogy az Úr, az Isten, ő alkotott minket, és nem magunk. Az ő népe és az ő legelőinek juhai vagyunk. Negyedik. Menjetek be az ő kapuin, haladas tornacsaiba dicséretek el. Adjátok halakat neki, adjátok az ő nevét, mert jó az Úr, örökkévaló az ő kegyelme, és nemzedékre való az ő hűsége. Halleluja, halleluja, halleluja. Yeah, halleluja. Akkor mehetünk együtt, énekeljünk együtt. Háladás és dicsérjünk az Urat. Jézus, a föld határai, aki hallja éne, mert a békesség királya, így a választottai, de az élet közszipája, vige meg elvenni. Os, nincs rá, fogy a titkok hálói, azt tudtam velem, terve szorosabban állni. Mivel tudják, közelvi, eljön Isten országa, és a borca, jó a víz, összetöri, igája. Halleluja! Most van az idő, mikor az Urat kell követni, teljes szívünkről szolgáljuk őt. Az látás munkájának, de velünk van Istenünk, s az ő nevében győztesek leszünk.
mikor az Urat kell követni, teljes szívünkből szolgáljuk. Az arkás munkájának, de velünk van Istenünk, az ő nevében győztesek leszünk. Szól, az oldó határai. Én szedül fel, csak írnek. Mert a békesség királya hívja választókai. Az ének kősziklája, vize meg elevenni. Ura, fogja titkos háborúit, az ellen, te szolcsaptát állj. Mire tudnál hozzávenni, eljön Isten országa, és a gonosznak nyom a bűz, összemöri igája. Mikor az Urat kell követni, teljes szívünkből szolgáljuk őt. Az aratás munkájának, nekünk van Istenünk, az ő nevében győztesek leszünk. Most van az igény, csak az Úri kérő énekel, Tumukorere vizuye kumatima Abayo wezi mugari Kuri kumwe nawe Wizina rya Yesu Susa Nisito gihe Cyo gukurikira Uwiteka Tumukorere vizuye kumatima umurimo we ni mugari turi kumwe nawe mu izina rya Yesu tuzatsinda. Iki ni cyo gihe cyo gukurikira Uwiteka tumukorere bivuye ku mitima. Umurimo we ni mugari turi kumwe nawe mu izina rya Yesu tuzatsinda. Iki ni cyo gihe cyo gukurikira Uwiteka tumukorere bivuye ku mutima. Umurimo we ni mugari uwo turi kumwe nawe izina rya Yesu tuzatsinda. Izina rya Yesu tuzatsinda. Jesus nevive győztesek leszünk. Jézus nevébe győztesek leszünk. Halleluja. Mu izina rya Yesu tuzatsinda. Halleluja. Most az idő. Iki ni cyo gihe cyo gukorera Uwiteka. Halleluja. Chapash alit. Chapash alit. Niwe ushobora guhagarika ibyorezo. Halleluja. Most van chapash coronavirus az chapash és van is inzige az is csapas az Úr, aki tud megállni. Halleluja. Ha egész folk emberek tisztel az Úr nevét, jó szív, jó szolgál, amikor szolgáljunk, amikor emberek, folk emberek tiszta szív
bűn nélkül jó dicsére, akkor Isten tud megállni az csapás. Aha, ja. Ja, most az húsvét időszak. Kellemes húsvét ünnepet kívánok. Bifurije Pascal Zizat kibuka amaraso ya Yesu Kristo. Halleluja. Most az reggel az szombat szentnek énekelni veletek online dicsére. Halleluja, halleluja. Akkor együtt fogunk énekelni az online dicsére, hogy dicsérjünk az Urat, ugyanaz Zsoltár, amit énekeljünk, hogy 100 Zsoltár, de kedvencem az negyedik Zsoltár, az nagyon tetszik, negyedik Zsoltár. Akkor most megyünk, szeretnék énekelni nektek veletek, az olyan benne bízni Jézus. Hunda kuzikira Jézus. Szerintem te is, de szeretnék mondani, miért szeretjünk Jézus, miért az fontosabb az életünk Jézus tisztelni neki, hogy az ő megváltunk. Ő megvált minket. Hogyan megvált minket? Az Golgota, keresztben.
Christ. Haleluya. Yesu yadupfiriye ku musaraba igorogota. Haleluya. Turabishimira, dushimira amaraso ya Yesu. Dushimira amaraso ya Yesu Kristo wadupfiriye ku musaraba igorogota. Yesu Kristo iyo ataza kudupfira ntabwo tuba turiho. Turashimira ayo maraso ya Yesu Kristo yamenye ku musaraba igorogota. Haleluya. Yesu atugirire neza. Amaraso ya Yesu Kristo turayashimira. Amaraso ya Yesu Kristo yagize umumaro. Amaraso ya Yesu Kristo yakoze ikintu gikomeye ku buzima bwacu. Haleluya. Amaraso ya Yesu Kristo yagize umumaro uhambaye ku buzima bw'umuntu ku giti cye. Haleluya. Kadufatanye hamwe gusoma ijambo ry'Imana Overstung Exodus 12 Keto Moses 12 Overstung Edit Keto Moses 12 Keto Moses konj 12 Szeretnék olvasni veletek Keto Mózes 12. Ez nagyon fontos és érdekes. Az húsvét bárány elrendelése. Az húsvét bárány elrendelése. De akkor mehetünk, hogy szóló vala pedig az Úr Mózesnek és Áronnak Egyipton földje mondja. Az hónap legyen nektek, a hónapok első legyen az nektek az esztendő hónapja között. Akkor mehetünk. Ötödik. A bárány ipém egy esztendő legyen a juhok közül vagy kecske közül vigyetek. És legyen nálatok őrizen alatt hónap 14. napjáig is ölje meg Izrael koszígyének egész gyülekezete estene. És vegyenek vírből, és azokba a háznakba, ahol az megeszik, higgyenek ekit Ahitoféle és szemöldökfára. Halleluja. Ja, az amit szeretnék mondani nektek, az víre. És vigyenek a vírből, és azokba a hazában, ahol az megeszik, higgyenek ekit Ahitoféle és szemtokra. Katurebe olvastunk az anyanyelvem, miért van rwandai emberek is, aki követ az reggel dicsére velünk, és beszéljünk Isten igéje, miért ez fontosabb. Exodus 2:12 ukuva igice cya 12 tusome umurongo wa 2. Bazende ku maraso bayasige ku nkomanizo zombi. Kugeza 7th verse umurongo wa 7. Bazende ku maraso bayasige ku nkomanizo zombi no ku ruhamo rw'umuryango by'amazu bawuririyemo. Muri iryo joro bazanye inyama zawo zokeje, bazirishe imitsima idasembuwe, bazirishe imboga zisharira. Ntimuzazirye mbisi cyangwa zitetse keretse zokeje, igihango cyawo n'iminono yawo n'ibyo mu nda zabyo. Ntimuzagire icyo musigamo kirare iziraye muzazo zose. Tizenharon. Ayo maraso azababere. Tizenharon umurongo wa 13. Ayo maraso azababere ikimenyetso ku mazu murimo, nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho, nta cyago kizabaho ngo kibarimbure ubwo nzatera igihugu cya Egiputa. Haleluya. Magyarul 13 vers, ez nagyon érdekes. Most van vírus, de hallgatsz az Isten igény. 13.
És a vér velül lesz nektek a hazákon, amelyekbe ti lesztek, és meglátom a vér, és elmenjek mellettetek, és nem lesz rajtatok a csapás veszedelmetekre, mikor megverem Egyiptom földjét. Halleluja, halleluja. Aha. Ez nagyon jó Isten igéje. Ni ijambo ryiza dukunda 13 umurongo wa 12 13 ngo ayo maraso azababere ikimenyetso. Az Isten Jézus az bárány, az vére lesz jele. Halleluja. Turashimira ayo maraso ya Yesu Kristo, kandi ayo maraso ya Yesu Kristo yakoze umumaro. Jézus vére az fontosabb hogyan? Jézus az megváltó. Yesu ni umucunguzi wacu. Miért? Yesu ni umucunguzi wacu kubera iki? Atokból áldás. Yatuvanye mu muvumo adushyira mu migisha. Halleluja. Atokból áldás. Yatuvanye mu mivumo adushyira mu migisha. Büntetésból bűnbocsánat. Yatuvanye mu bihano adushyira mu mbabazi. Halleluja. Ibihano kubera urupfu yadushyize mu mbaraga. Büntetésból bűnbocsánat. Bűnösség megigazulás. Bűnösségből megigazulás. Yatuvanye mu byaha adushyira mu kuri. Szégyen dicsőség. Szégyenből dicsőség. Yatuvanye mu kimwaro adushyira mu gisebo adushyira mu bwiza. Szegénységből bővölködés. Az Úr, az pástorom nem szükörködön. Yatuvanye mu bukene adushyira ahakwiriye, kuko niwe uhindura amateka, niwe utanga ubukire. Naho ntabwo turi turabo kugirirwa imbabazi, turi turabo gusabiriza gusa, ariko Yesu yatuvanye mu muvumo wa karande w'ubukene, ahindura amateka ku bamwizeye, iyo igihe cyo gutabarwa kwawe kigeze. Halleluja. Kárhozatból udvosít. Yatuvanye mu mivumo adushyira mu mashimwe. Elutasítottságból elfogyatottság. Ni ukuri ngo yatuvanye, twari turabo gutabwa ariko aratwigarurira. Halleluja. Ibyo ngibyo amit Isten Jézus a megváltó csinál, miért fontosabb Jézus az életünk. Szeretnék, hogy te is lesz jó keresztény. Hisz az Jézus vére. Halleluja, halleluja. Azért keresztény vagyunk. De most az reggel dicséret. Szeretnék dicsérni veletek valamit. Isten igéje. Szeretnék dicsérni veletek egy dal szeretnék dicsérni veletek. De Isten áldjon benneteket. Halleluja. Most ma lesz úrvacsora. Az nagyon fontosabb, ez egy keresztény életünk úrvacsora. Ja.